Sziasztok, Petra vagyok az Easy Hungarian-től. Nem sokára vége 2023-nak, és kezdődik az új év, 2024. Ebben az időszakban gyakran átgondoljuk, hogy mi történt ebben az évben, és mit szeretnénk a következő évben. Általában nem gondolom, hogy jó ötlet, ha januárban kezdünk nagyon intenzíven tanulni magyarul, mert ha eddig nem tanultunk, akkor nem kell azonnal azt tervezni, hogy minden nap fél órát vagy 1 órát fogunk tanulni. Ez nem egy reális cél valószínűleg. Ami tényleg hasznos, visszanézni 2023-ra, és végig gondolni azt, hogy mi történt, mit csináltál jól, és mit lehetne jobban csinálni. És ha ezeket végig gondoltad, akkor lehet tervezni is, és lehet azon gondolkodni, hogy mit szeretnél az új évben. Először gondold végig, vagy írd le, hogy hogyan tanultál ebben az évben. Milyen tananyagokat használtál. Ez bármi lehet, nem csak tankönyvek és klasszikus, formális tananyagok, lehetnek videók, podcastok, de az is lehet, hogy az Instagramon vagy a Facebookon magyar posztokat olvastál, és magyarul kommenteltél, vagy lehet, hogy magyarul használtad a telefonodat. Biztos vagyok benne, hogy ha mindent összegyűjtesz, akkor az jó érzés lesz. Igen, sok-sok dolgot használtam a magyar tanuláshoz, jó vagyok. Utána gondold végig, hogy kik segítettek a magyar tanulásban. Talán egy tanár, akivel jól tudtál együtt dolgozni, de lehet egy másik diák, aki motivált a tanulásban, tehát lehet egy tanár, egy coach, egy barát is, vagy egy poliglott, akinek a videói és a posztjai hasznosak voltak. Azután írd le azt is, hogy milyen kurzuson, programon, kihíváson vettél részt ebben az évben, ha volt ilyen. Ezek voltak a tények. Most gondolkozz egy picit az érzésekről is. Ez miért fontos? Azért, mert a tanulásban és a nyelvtanulásban is nagyon fontos, hogy mit érzel. Jól érzed magad egy szituációban, amikor a nyelvet használod? Vagy frusztrált vagy? Nagyon sok diáktól hallom azt, hogy azért akar még több feladatot csinálni, vagy még többet gyakorolni, mert nem elég magabiztos. Nem azért leszel magabiztos, mert még többet tanulsz. Persze kell tanulni, de azon is kell gondolkozni, dolgozni, hogy milyen a hozzáállásod, az attitűdöd a nyelvhez és a nyelvtanuláshoz. Például, ha félsz magyarul beszélni, ez nem biztos, hogy azért van, mert nem tudsz jól magyarul. Lehet, hogy amikor gyerek voltál, az iskolában volt rossz élményed, vagy lehet, hogy egy kicsit introvertált vagy, és akkor is félsz, ha az anyanyelveden kell beszélned. Ha szeretnél magabiztosabban beszélni, vagy például magabiztosabban használni az imperatívot, akkor gyakran a gondolkodásodon, a mindseten kell dolgozni. Írj a pozitív és a negatív érzéseidről is. Írd le, mi volt a legnagyobb sikerélményed, amikor a magyar nyelvet használtad, amikor úgy érezted, hogy most nagyon jól beszéltél, nagyon jól értettél valamit. Írd le, hogy hol voltál, kivel, mi történt pontosan. És írd le azt is, hogy mikor voltál nagyon frusztrált, amikor a magyar nyelvet használtad. Amikor azt érezted, hogy nagyon rosszul kommunikáltál, és soha nem fogsz tudni magyarul megtanulni. Volt ilyen? Hol voltál? Kivel? Miért voltál frusztrált? Ha ezekről írsz, az sokat segíthet látni azt, hogy mikor érzed magad sikeresnek a magyar nyelvvel, és miért érzed magad frusztráltnak.
Ha ezeken gondolkodtál, akkor a következő lépés lehet a fejlődés és a tervek. Ha a fejlődésről beszélünk, akkor próbáljunk meg mindig nagyon konkrétak lenni, nagyon pontosan elmondani, hogy miben fejlődtünk. Ez nem könnyű, amikor nyelvet tanulunk, mert nehéz exakt dolgokat találni. Például nem tudom, hogy 1 évvel ezelőtt hány szót tudtam aktívan, és most hányat tudok. Vagy nem tudom, hogy 1 évvel ezelőtt hány másodpercet vagy percet kellett gondolkodnom, amikor egy magyar mondatot próbáltam mondani. De lehet, hogy van egy konkrét dolog. Például most sokkal jobban tudom használni a múlt időt, mint 1 évvel ezelőtt. De lehetnek érzések is, például magabiztosabban kommunikálok a boltban, mint 1 évvel ezelőtt. Ha ezeket a konkrét helyzeteket végig gondolod, akkor biztos, hogy látod a fejlődést. Ezután természetesen a tervekről is gondolkodhatsz, és írhatsz. Mit szeretnél tudni magyarul? Hol szeretnél lenni a magyar tanulásban 1 év múlva? Itt is próbálj meg minél konkrétabb dolgokat írni. Az nem elég konkrét, hogy szeretnék folyékonyabban beszélni. Hol? Kivel? Milyen szituációban? Minél konkrétabb a terved, annál könnyebb lesz megcsinálni. És ha ez sikerül, akkor az óriási motivációt és erőt ad, és tudsz tovább menni, tovább tanulni. Az is nagyon fontos, hogy mindig reflektálj arra, hogy mi működik jól, és mi nem. Minden ember más, ezért mindenkinek más módszer működik a nyelvtanulásban is. És az is lehet, hogy valami működött neked néhány évig, vagy néhány hónapig, de most már nem működik. Az utolsó kérdés, hogy mi az, amin szeretnél változtatni a nyelvtanulásban 2024-ben. Lehet, hogy szükséged van egy új könyvre, vagy új nyelvtanulási rutinra, és az is lehet, hogy egy új módszert, egy új metódust kell találnod az új évben. Mindig legyél őszinte magadhoz, mindig az igazat mondd magadnak, és ha tudod, hogy valami nem működik, akkor ne használd. Lehet, hogy ez éppen egy csoda recept, ami mindenkinek szuper, és mindenkinek sokat segít, de lehet, hogy neked nem erre van szükséged. Ha válaszolsz ezekre a kérdésekre, amiket most hallottál, az szerintem sokat segít majd a nyelvtanulásban. És ha van olyan válasz, amit szeretnél megosztani, akkor írd meg kommentben. Remélem, hogy nagyon jó dolgok történtek veled 2023-ban, és azt kívánom, hogy 2024-ben is sok-sok sikerélményed legyen. Boldog új évet!